Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Amint azt a címben is láthatjátok, egy igazán különleges, izgalmas, magyaros, erős pistás pogácsát készítünk. Tartsatok most is velünk! Van az úgy, hogy sehol se sül át, van az úgy, hogy jól odaég. Olyan szépen, mint ott a fotón, sose csináltam még. A hozzávalóink már a deszkán. 50 dekagramm liszt, 25 deka teavaj, ugyanennyi félzsíros túró, 4 evőkanál tejföl, 2 tojás, 3 deka élesztő, piros paprika, só és természetesen az erős pista. Az 50 dekagramm lisztet átszitáljuk, hogy levegősebb legyen, és véletlenül sem maradjon benne semmi szennyeződés. Az erősebb színhatás kedvéért megszórjuk 1 teáskanál piros paprikával, és összekeverjük. Jöhet a hűtőből kivett 25 dekagramm hideg vaj, amit kisebb darabokra vágva teszünk a lisztbe. A paprikás lisztet és a vajat morzsolgatással dolgozzuk össze. Amíg morzsolgatom, elmesélem nektek, hogy mi először egy ismert pékségben vásároltunk ilyen pogácsát először, és rögtön azt mondtuk mind a ketten, hogy ezt bizony itthon is ki kell próbálni. Addig dolgozzuk, amíg morzsalékos lesz, körülbelül olyan, mint a nedves homok. Látszik, hogy a vaj szépen kihozta a paprika színét is. A túrót egyszerűen csak bele is morzsolhatjuk, ebben az esetben a kisült pogácsában megmutatkoznak a túrószemcsék, akit ez nem zavar, az nyugodtan morzsoljon, mi viszont áttörjük egy szitán, és így észrevétlenül keveredik el a tésztában. Több alkalommal kísérletezgettünk, hogy eltaláljuk a megfelelő arányokat és mennyiségeket. Az 1 kis pohár tejföl például soknak bizonyult, lágy lett tőle a tészta, 4 evőkanállal teszünk csak bele. 1 tojást adunk hozzá, amit előtte ellenőrzünk, hogy minden rendben van-e vele. A túrónak és a tejfölnek már elegendő a nedvesség tartalma, így az élesztőt sem futtatjuk fel semmilyen folyadékban, mert az ellágyítaná a tésztát. Egyszerűen belemorzsoljuk. Ha benne van a 30 g élesztő, kap egy leheletnyi cukrot a tetejére. És akkor jöjjön az erős pistánk. Mi 3,5 teáskanállal adunk hozzá, ez éppen elég ahhoz, hogy tüzességet, karcosságot adjon a pogácsánknak. A darált paprika elég sós, úgyhogy csak 1 teáskanál sót adunk hozzá. El is kezdjük összeállítani a tésztát, de egy picit még visszatérnék az erős pistára. Azt javasoljuk, hogy ennek a mennyiségét mindenki saját ízlése szerint kísérletezgesse ki. Mi azt szeretjük, ha érezzük, hogy van benne, kellemesen csiklandozza a torkunkat, de nem célunk, hogy az első falat pogácsa akadjon is ott, hanem hogy etesse magát. Közben szépen áll össze a tésztánk, összeszedte magát, a tál szinte tiszta, ugyanúgy, ahogy a kezünk is. A tésztát jól ki kell dolgozni, már többször mondtam, hogy ezt én kézzel, nem géppel szeretem csinálni, viszont a kezünk melegétől a vaj egy kicsit lágyul, és ilyenkor láthatjuk, hogy egy picit elkezd visszatapadni, ilyenkor szórjunk rá egy kis lisztet, és úgy folytassuk tovább. Az erős pistától és a piros paprikától nagyon szép színe lesz a tésztánknak. Itt látszik, hogy a darált paprika darabok kikacsintgatnak a tésztából. Mutatom a puhaságát a tésztának, ez most közepesen lágy. A kidolgozásra legalább 8 percet szálljunk rá. Mi már a vége felé járunk, ezek az utolsó gondoskodó nyomkodások.
lisztezett deszkára tesszük, és ott még egy kicsit átdolgozzuk. Egy cipóformát alakítunk ki, majd egy lisztezett tálba tesszük bele. A tetejét is lisztezzük, majd letakarjuk egy konyharuhával. Ennyi gyúrás és nyomkodás után körülbelül 45 perc pihenőre lesz szüksége. Közben megmutatjuk nektek, hogy mi szoktunk eltenni darált erős paprikát, tulajdonképpen házi erős pistát, de úgy kifogytunk belőle, hogy most a boltit kellett használnunk. Le is telt a tészta pihenő ideje, meglisztezzük a deszkát, és kitesszük rá a tésztát. Ekkor még ilyen gyengéd, átfordító mozdulatokkal dolgozunk rajta egy kicsit, higgyétek el, jót tesz neki. Kezdődhet is a nyújtás. Ilyenkor szokott előfordulni velem, hogy kicsit túlzásba esem, beleélem magam. Egyrészt, mert szeretem csinálni, másrészt jó látni, ahogy terül a tészta, de figyeljünk! Ha azt szeretnénk, hogy magasak legyenek a pogácsáink, akár 2 ujjnyi vastagságú is maradhat a tészta. Nagyon enyhén lisztezzük a tetejét, hogy ne ragadjon a kés, és párhuzamos csíkokkal berácsozzuk. Közepes méretű pogácsaszaggatóval szaggatjuk, és érdemes közben lisztezgetni, hogy ne ragadjon bele. Ha megvan egy tepsinyi, akkor konyharuhával letakarva még körülbelül 20 perc pihenőt adjunk neki, addig előmelegíthetjük a sütőt 190-200 fokra. Mielőtt bekerülne a sütőbe, a másik egy darab tojást felütjük, egy pici piros paprikát is szórhatunk rá, és ezzel kenjük be a pogácsák tetejét. Gyertek, gyönyörűségeim, befelé! Húsz-22 perc múlva már vehetjük is ki őket. Vigyázzunk, ne maradjon bent sokáig, mert akkor kiszárad. Természetesen a szaggatásnál lemaradt részeket újra gyúrtuk, és azt is kiszaggattuk. Így, hogy ilyen magasra nyújtottuk a tésztát, 55 darab pogácsánk lett. Mutatjuk a belsejét is a pogácsánknak, nagyon szép foszlós, és ha jól becsomagoljuk konyharuhával, másnapra is puha marad. Azt javasoljuk, hogy mindenképp tegyetek egy próbát ezzel a kissé tüzes, pikáns, nem mindennapi pogácsával. Higgyétek el, nem fogjátok megbánni. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot, ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!